Sziasztok! Itt lennék a következő résztel, és van egy nagyon nagy gondom, hogy nem volt következő rész, hanem ez volt az első rész. Mert ott a Fretz nem vette a hangomat, képzeljétek el. Annyira utálom, de ezért mesélni fogok, hogy mi történt. Hát eddig az történt, hogy ugye generáltunk egy világot, ami kidobozta a faluba, és beköltött az egyik faluházba, és előző részben találtam ilyen gumipárt, és kiszedtem gumit, és találtam olyat, hogy jetpack fuel, és azt meg szeretném raktolni, és az egész világot körbejártam videón kívül, találjak kaktuszt, és találtam is egy csomó kaktuszt, tehát nem csak elhoztam ebbet, mert nem vizsgálom a kaktuszt. Azért otthon házamat nem mutathatom, sőt nem is fogok. Így a csíp rátolt a cipőmre. És merik de szó szerint rátolt. Oldalakat tojás. Mindig azt mondjuk, hogy két falusi bement házamon, elég a falusi akartam hívni. Benne ez egy volt. Hanem nem mentek. Na akkor kiégett a Ruben, kiégett ház. Kiégett a Ruben. Felszereltem, hogy kiégett a kaktusz. Ó, és itt a Ruben fán. Megelőzhetem. És így és akkor is köcsönöm. Five, overflow, rifle. Most kell csinálni felköcsönöm. Mert megnézem, hogy kell csinálni felköcsönöm. Kell hozzá ide. Jó, ebben a részben bányászni fogok. Eldöntöttem. Hát elnézést kérek, hogy ennyit idéltem. Szeretottam ezen, hogy egy jetpack fuel-lel, ebben szeretném olyan jetpacket csinálni, ugye. Ó, bocsánatot kérek, de nem mi, de bocsánatot. Ja igen, hogy picike FPS levelő vált. Ezért elnézést kérek tőletek, de azért nézhetitek így is a videóimat, de vicces azért nézzétek. Nem mintha most nem nézzétek, hogy nem, de nincs is videóm tőle. Ez az első videó. Előző videót nem szeretném felrakni, mert nyúlás van. Mert felrakhatom, ja tényleg kitöröltem. Ezt is videót. Nem baj, ezt már törölni. Találnak már egy ércet. Ó, iron ore. Csak panaszkodnom kellett. Ja igen, tekintve csak ilyen ironok vannak, vagyis hát igen, ilyen orrok vannak. Ugye, tekintve sok újdonság van, én beírom azt, hogy ore. Ennyi orr van, ennyi. Pontosan ennyi. Nikolit, uránium, tír, meg. Aki ismeri, annak nem újdonság, de én is ismerem, de mondjuk egyik haverom
kértek, hogy már csináljak videót, mert szeretném nézni a channelemet. Szerintem ezt ott beszélgetni, hogy van egy YouTube channelem, azt mondta, hogy van egy a videó, mondtam, hogy nincs, de azt mondta, hogy fel szeretnél rakni, mondtam, persze. Igen, fel is fogok rakni, tehát tessék. Persze. Semmi van nincs. Ja igen, nem mondtam, és mondtam, nem tudom elején. Hát ugye a nevem az, hogy kapitány, de nem fogom azt a nevet mondani se, hogy kapitány, hanem azt fogom mondani, hogy Norbi, mert én vagyok Norbi. És ezért is nem. Hírét szoktam nézni, Black Blue. Black Blue a kedvenc videósom, tök jó videókat csinál amúgy. Jó. Ebből lehet bronz csinálni kopperből, de kopper... uránium! Annak van a legtöbb BMC-je. Uránium amúgy a legjobb. Istenem. Ugye ennek jó kis IMC-je van, 4000. Jó sok kis IMC. Ből csomó dolgot bírok csinálni, többet ilyenben bírok csinálni, és itt van emerald. Hát, szerintem ez a videó az nektek nagyon fog tetszeni, mert és hát nem biztos, hogy fog nektek tetszeni, de sokan szeretitek, hogy bányászok, de a bányász tudománya az csak átmeneti, tehát nem mindenkitek jól bányászni. Igen, itt hagyom a sütőt, itt fogom sütni ezt. Ugye ezt sose süssétek ki, ezt maceráljátok ki, mert akkor lesz belőle bronz, és akkor ezért, jó, majd elmondom, olyan cikliseket. Szerintem az lesz, machine dot az mi? Refined iron. És hogy kell csinálni desktop. Ez lesz, ez biztos, hogy ez fogom. Igen, copper képzünk kell hozzá, refined iron. De mi ez? Akkor ezek egy refined iron, jó? Mondjuk. Ezért. Rajzol. És ennek örömére találtam egy kis üdvésséget, amit imádok. Már is clean gyerekek. 3 clean kell a macerátornak, de még nem elég a macerátornak kell valami energiaforrás, én generátorból fogok energiát azért tudósítani neki. Igen, ide, én is tudtam, hogy le kéne ide rakni egy izét. Crafting, ugye csináltam obsidian sticket, mert ugye azért van ennyi tudtam az obsidiant, azt onnan szereztem, hogy ugye sokan ismeritek ezt a kis kicsi házat, ami teli van ilyen kovács műhelybe izébe faluba. Sokan ismerhetik, gondolom. Igen, még egy film, 3 film kell hozzá. Már 4 filmben is van bele. Bocsánat. De nem gond, de ugye lehet, hogy annyira vette a húst, hogy majdnem kihúzta a fileteket. Jó. Ezzel ugye sokkal gyorsabban lehet bányászni azért. És ezzel is ki lehet szedni a diát, vagy az élceket, amiket csak vassal lehet. Ez is olyan, mint egy vas. Mondjuk azt, hogy egy vas. Igen, ugye sokan kérdeztétek tőlem, hogy van-e szerverem, igen, van egy szerverem, de még senki nem jött velem, még tökéletesítem, de amikor tökéletes lesz, kiírom a leírásba az IP-jét, és akkor bárki följött, akár boldogtalan, viszont tök mindig kijön főre. Ja, és ha valaki megosztja a videómat, akkor kaphat is rangot a Facebookon, ha valaki megosztja a videómat.
Ne ilyen Twitteren, a Twitter az így, nem szoktam használni soha. Hopper. Sokat azon tetszik a bányászos videóm. Amúgy eddig is csináltam valamelyik YouTube channelem ennyire, de azt tetszett csak is, azt tetszett a legjobban nektek. Jaj, jött át az első. Bocsi, de picit reggel van, azért még a videózáson még csak félre megmondom. Ezt lehetetlen. Lehetséges, ami áll mellett, hogy nem lehetséges. Egyek lejjebb. Mindig lejjebb, de már találtam egy pár darab értet, ezért hiára hajtok. Ezért nem tudtam, hogy ezért szintet lesz. Egy darab szinten. Azért eléggé jól visz azért, a csomó részt eléggé jól visz. Mondom, picit be vagyok fekedve. Amúgy nem tudom, hogy milyen lettek angolom, mert le akartam tölteni egy hangolózított le így telefonomon, de nem tudom, hogy mondta. Tehát ez így. Igen. Igen. És a végén van a videónak, hogy megpróbálok felvenni, de végül is nem így. Ezért ebből lehetek szívem feszteni. Mint az valaki úgy találhatja. De ja, igen, mert most ordoltam magamnak egy ilyen szinteket, de nem tudom, hogy megrakni. Valaki tudja. Tudom, hogy meg kell nézni az erbetűket szintedre, tehát mondom, hogy meg kell nézni az erbetűt, de jó, ilyen van coverendáztam, azért ezt tök könnyű csinálni, de nekünk is 41 coverendáztasak mindenre. Most csinálom. Ennek a vízét kellene. Nem az lesz, hogy fel is kell tölteni. Nem kell semmilyen elektromos. Ilyen kéne nekem energy condenser. És kell kapolni. Jó. Jó. Megcsinálom. Na. Ó, Tin, tessék, itt van. Itt van, Tin. Hát ez remélem, hogy Tin. Na. Ezek ki. Tin. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, iratkozzatok.